I think the reader has to decide whether this is really revealing the mystery of life or not. Azt elsősorban az olvasónak kell eldönteni, hogy kiderülnek-e belőle az élet rejtelmei, vagy nem. I was asked this question by the foreign policy advisor to President Ader. Ezt még a köztársasági elnök külügyi tanácsadója is feltette neki ezt a kérdést egyébként. And once he read the book, he came back to me that yes, this does reveal the mystery of life. De aztán a könyv elolvasása után azt kellett mondania neki, hogy kiderülnek belőle a rejtélyek. I have got feedback from many readers in Hungary who have written to me and who have also told me that this is one of the best books they have ever read in their life. A hazai olvasóktól egyébként folyamatosan kap nagyon pozitív visszajelzéseket, és igen, mindenki számára rejtett újdonságokat, meg válaszokat a kérdéseikre. One lady wrote to me that if she has to disappear, she will disappear with this book on an isolated island, and this is the only thing she wants there, nothing else. Volt olyan, sok levelet is kapott, és volt egy olyan levél is, amiben egy hölgy azt írta neki, hogy egy lakatlan szigetre is ezen az egy könyvvel tűnne el, nem vinne magával más. How often do you need to be in a spiritual manner to be able to understand what the book is about? You don't have to be in a spiritual manner. Spirituality is not something out of this world. All of us have enough spirituality within us to understand the facts of life. These are the questions which arise in the mind of each one of us sometime in life. And we are only answering these questions in a scientific way. A spiritualitás az mindannyiunkban megvan, különösebb nyitottságnak nem kell lennie, és egyébként meg a kérdéseinkre a válaszok azok valójában tudományosabbak annál, mint amit gondolnánk. Spirituality does not rest in a church or in a temple or in a mosque. It is within our hearts. A spiritualitást azt nem templomban, mecsetben találjuk meg, hanem a szívünkben elsősorban. The fundamental question is that whether our forefathers, our ancestors, were they not intelligent enough to discover the world, the universe, or whether we have lost this knowledge during the period of history and we are trying to research it today. Az egy fontos, vagy az az egésznek az alapja, hogy vajon az őseink tudták-e ezekre a kérdésekre a válaszokat, amiket most keresünk, vagy nekünk kell bármit is újra felfedeznünk. We have to reinvent the wheel because we have lost that wisdom over centuries. De úgy tűnik, hogy igen, mert az évek alatt elvesztettük azt a tudást, igen, amivel valaha rendelkeztünk már. We are today completely lost into the cycle of desires. Most a fogyasztás körforgásában veszünk el leginkább. We want to acquire more and more and more, whether it is in terms of clothing or housing or travel or physical comforts. We always have a desire to get more. A vágyunk az mindig a többre van meg, mindig egyre többet szeretnénk birtokolni az életnek minél több anyagias területén. It is at the individual level, it is at the company level, it is at the national level. Ez gyakorlatilag a külvilág, az életünknek minden szintjén egyformán megvan, magunkban is, a közvetlen környezetünkben is, a munkakörnyezetünkben, így egymásra épülő minden szinten. At individual level we want to have more and more income. How do we get this? We are stressed to get more income. At company level they want to have more revenue, more sales, more profit. At national level we always hear more GDP, our GDP should grow. So this is a cycle in which we are working today. Ez a körforgás arról szól, hogy mi magunk is egyre vagyonosabbak szeretnénk lenni, a munkakörnyezetünkben is bevételeket várnak, és ez kiterjed nyilván országos szintre is, amikor pedig az államháztartás kérdései az, ami lecsapódnak egészen hozzánk, és ebben a körforgásban őrlődünk folyamatosan. This very cycle indicates that we are not happy with what we have. És ez a körforgás mutatja, hogy valójában azzal nem vagyunk boldogak, amink van. If we are happy, then we would not be asking for more. Mert hogyha boldogok lennénk, akkor nem akarnánk többet.
So the question arises, can we reach a level of happiness through this process of enhancing our GDP and our personal income, and to what extent? A kérdés az az, hogy ez a körforgás, meg ez a folyamatos birtoklási vágy elvezethet-e egyáltalán a boldogsághoz. And how much destruction it will cause of the nature, and how are we able to live with that destruction? És eközben hogyan pusztítjuk a környezetünket, vagy legalábbis hogyan tudunk vele egyáltalán együtt élni. We have already polluted our earth, our rivers, and we are polluting air considerably. Are we in a position to continue this and still survive as a human race? This is the question we have to ask ourselves. Mert ekközben folyamatosan szennyezzük a környezetünket, az egy fontos kérdés, hogy vihető ez egyáltalán még további szintekre úgy, hogy közben túl is éljünk. And origin of all this lies in our desires, because we want more. That is where the origin lies. És ennek az eredete az mind a vágyaink mögött húzódik. Yes, I must tell you one thing, that I find Hungarian people highly introspective. They are searching into themselves. They are not completely materialistic like the Western Europe. Nagyon introvertáltak, és nagyon jellemző rájuk, hogy magukban keresnek kérdésekre válaszokat, nem annyira fogyasztói társadalomnak nevezhető a magyar, mint amennyire például a nyugat-európai. When I came here in April 2010, I was invited as ambassador by some yoga centers for their normal, functions, as delivering some few words, inaugural, talks, things like that. So then I told them, can I deliver more substantive talk? And in one or two places they accepted. Hát a megérkezésekor, ki ez 2010 áprilisban volt, újra hívták elsősorban különböző jogaközpontokba, hogy tartson ott előadásokat az embereknek, és ő felvetette akkor, hogy ő szívesebben bővítené ezt, és tartana tartalmasabb, mélyebb előadásokat, beszélgetéseket az embereknek. And after people heard my talks, more and more yoga centers and outsiders started inviting me. And they started raising all kinds of questions which inspired me to write this book. És miután egyre nőtt a számosság ezeknek az előadásoknak, egyre több emberhez jutottak el az ismeretek, egyre több kérdés az, ami hozzá visszaérkezett, ez adta végül az inspirációt ahhoz, hogy a könyvet megírja. So the land of Hungarians and the people of Hungary have inspired me to write this book. A magyar föld és a magyar emberek adták valóban elsősorban az inspirációt, hogy megírja ezt a I'm könyvet. indebted to all of you for that. És ezért mindenkinek nagyon hálás. Thank Joseph Gedeon and the mayor Dr. Erno for inviting me here and organizing this talk. I'm grateful to both of them for their support and for all the arrangements they have made. A igazgatónak és a polgármesternek köszönte meg a meghívást és a fáradozásaikat, amivel lehetővé tették ezt a mai előadást. I don't like these high-rise multi-story buildings which make you little small, you feel totally lost. These small towns are much more beautiful, people are more, human in their behavior, they are more connected with each other. With big cities we are destroying the humanity in human beings. De a nagyvárosokban, a nagy épületek között mi leszünk egyre kisebbek, egyre jobban elidegenülünk egymástól. Ilyen kisebb, élhetőbb városokban sokkal jobban érzi magát, ahol az emberek jobban megismerhetők. And people here are proud of the history of this town and the culture of this town. És úgy látszik, hogy az emberek itt nagyon büszkék a város történetére, a Which is a very kultúrájára, positive thing. ami egy nagyon pozitív üzenet. Köszönöm szépen.